Kedves vendégeknek pedig reggelig kívánok jó szórakozást! Köszönjük szépen! Úgy érzem, hogy a mai nap ünnepelni jöttünk, és én ehhez kívánok önöknek erőt, egészséget. Köszönöm szépen türelmüket! Szeretettel köszöntök mindenkit, köszöntöm kedves mindnyájukat. Meg kell mondjam, hogy én itt most nem a szocializmust fogom építeni, hanem valami egészen mást szeretnék. Tegnap délután itt jártam a Dolinán, folytak az előkészületek lázasan a mai falunaphoz, és azt láttam, hogy itt az út két oldalán több mint egy tucat nő és férfi oratórium döntése Drengubák Józsefre esett. Úgy sem tudnám felsorolni, hogy Drengubák József miért kapja a vágás utáni díjat, hiszen hosszú lenne, éjfélkor még itt kellene ülnünk. Azért pár dolgot hadd említsek meg. Mindenekelőtt közéleti szerepéről szólnék, hiszen az 1980-as évek végétől Vágásuta képviselője a Pálházi Közös Tanácsban, és ilyen módon segített a problémák megoldásában az itt élő embereknek, szorgalmazta az utak karbantartását, a villamos áram folyamatos ellátást, majd az ATÉZ ügyvezetőjeként arról gondoskodott, azt segítette, hogy a boltban folyamatos legyen az áru ellátás. A rendszerváltás után önkormányzati képviselőként járult hozzá ahhoz, hogy a község gondjai csökkenjenek, oldódjanak. Először átadom neked az oklevelet. Igen, nagyon szépen köszönöm. Aztán meg egy ilyen kis borítékot. Igen, jó? Ezt is köszönöm szépen. Szívből gratulálok. Köszönöm szépen, ha még erő, egészség tovább tart, így intenzíven még folytatom tovább ezt a munkát, amit mi azért csináltuk. Köszönöm szépen. Szépen úszik a vadkacsa vízen, szépen legel a bárány a réten, szépen szól a csengő a nyakába. Ilyen leszek én, babám, nem sokára. Fejte, kicsi lány, mikor hozzád jártam. Ablakid alatt, de sokat megálltam. Kérdezd meg a muskátli virágot, hány szép éjszakát töltöttem nálatok. Kérdezd meg a muskátli virágot, hány szép éjszakát töltöttem nálatok. Se búza, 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 de szép tábla búza. Közepében van egy vén diófa. Diófára rászállott egy csóka. Sejjengemet a babám tanította csókra. Sej, szőlő, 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 de szép tábla.
szállok a régi szeretőm. Kis angyalom, igaz a te rózsád, nappal nyílik, este járok hozzád. Este járok, mikor senki se lát, mégis irigy rám az egész világ. Irigyeim, hagyjátok szeretni, hagyjátok a szemem rája vetni. Rá van szokva szemem az intésre, gyönge karom a szép lány ölelésre. Rá van szokva szemem az intésre, gyönge karom a szép lány ölelésre. A hutai templom tetejére rászállott egy holom tiszta feketére. Szárnya alatt, jaj, de aranyos a tolla, most vagyok a legszebb leánykorba. Szárnya alatt, jaj, de aranyos a tolla, most vagyok a legszebb leánykorba. Lepsina Švédce, jak mladej neveste, muž jej Amerike, ona robí čose. Muž jej Amerike, robí na taľare, a ona parokom kupuje si bare kupuje, a vinko si pije, tak ona paroko u ljubuje. Tak ona paroko u ljubuje. Zletel táček na čerešnju, šejhaj zlamal na njej melikve. Mila moja premilena, šejhaj zarmucela šiviše. Ne zarmucela jaci, zarmuceši sebe sam. 3 ročky šigu mne odrešejhaj, a teraz ši druhúra. Nebuja by milá moja, šejhaj, krem tebe ja druhúra. Ale ši mi povedala, šejhaj, že ty moja nebudeš. Že ty moja nebudeš, ani za mne neprídeš, ani ty mne pod oblačkom, šejhaj, veci čekať nebudeš. Že ty moja nebudeš, ani za mne neprídeš, ani ty mne pod oblačkom, šejhaj, veci čekať nebudeš. Soboty večára, nebula ja vesela, od soboty večára, lebo me moja moc pre frajera vesela. Neželjeme vesela, ale me aj nabila. Neželjeme vesela, ale me aj nabila. Ja esti mlada, mne frajera je treba. Ja esti mlada, mne frajera je treba. Moja mila šaljena, njena sebe došena, a ja
bonyolnak, noselja jó oblapidajt a bocskát. Amoj mili taki bul, konja gledal na njim bul, konja gledal šiveho, až do rana bileho, konja gledal šiveho, až do rana bileho. Hölgyeim és uraim, kedves vendégeink! Engedjék meg, hogy a mai napon ne csak önöket, hanem a Vágásutaik hagyományőrző vegyes népdalkórus is külön köszöntsem, hiszen kis csoportunk az idén ünnepli újjáalakulásának 10. évfordulóját. Igaz, kisebb-nagyobb megpróbáltatásokkal, de úgy érzem, megérte. Volt eredménye. Hogy az időt ne húzzam, a szót ne szaporítsam. Nem sorolom fel, merre